A sporttól én kaptam először is egy akaraterőt, egy kitartást. Ez azt jelenti, hogy az ember akkor is tovább megy, amikor megakadnának mások, és halad tovább a saját útján. A második, kaptam egy fegyelmet, tehát amikor kell, akkor akár sírás nélkül, kemény arccal is meg tudok csinálni olyan dolgokat, amikor bennem érzelmek szaladnak végig. A harmadik, ami a mai nap nagyon, vagy a mai világban nagyon kevésbé van, a pontosság. Tehát ha én bármi ok miatt elkések, akkor szinte fizikai fájdalmat érzek. Ha én utazom az autóba, és saját magam nem bekerülök egy dugóba, akkor legszívesebben ott hagynám az autót, és odaérnék azért, hogy odaérjek. A másik még, amit kaptam szerintem, ez a fájdalomtűrés, de ez mondjuk a mi sportágunkkal jellemző, hogy szinte nap mint nap fájdalmak értek, az ember sokkal tovább tud kibírni fájdalmakat. Nagyon nehéz az utókornak üzenetet adni. Én azt mondom, hogy mindenképpen a szülőknek azt javaslom, hogy a gyerekeket sportoltassák. Amit az előbb említettem, ezek a tulajdonságok felszínre törnek, és a fiatal korban, ha tornát választják, most egy kicsit úgy hangzik, mintha én lobbiznék a saját sportágám irányába, de a tornának van egy olyan része, hogy akrobatika, meg van egy olyan, hogy gimnasztika. Ha ennek az alapjait megtanulja egy gyerek, akkor az egész életében sokkal könnyebb lesz az élete. Tehát ha megbotlik, elesik, nem töri össze magát. Ha egy helyes testtartást vesz fel, akkor ma a gyerekek 30%-ának gerincfeldülése van. Ha fegyelmetről beszélünk, ami már egyáltalán nincs, azt is megkapja ettől a sportágtól. Mozgáskultúrát kap az elején, és akkor bármely sportágra tovább juthat. 9,9 olimpiai bajnok Magyar Zoltán. Ha így visszagondolok, és az ember föltesz egy dologra mindent, az körülbelül olyan, mintha az ember merjen nagyot lépni. Egy nagy lépéssel az ember elérte a céljait, két kicsivel meg beesik a szakadékba. Tehát nagyon fontos, hogy ezeket a lépéseket, nagy lépéseket tegyünk az életben.